Éppen, hogy befejeztük az előző beszélgetést, és már úgy volt, hogy elindulunk ebédelni, de még van egy témánk, még ide csapjuk a stresszkezelést. Most ezen gondolkodtam, hogy ha most azért előztelek meg, mert ha föltennéd nekem ezt a kérdést, azért úgy lehet, hogy bajba lennék. Nyilván ez is a te kedvenc témád. Tudnék hozzátenni. Stresszkezelés. Miért ez a témánk most, Tomi? Hát én úgy gondolom, hogy az élsportolók világában ez a téma, ez egy ideig jelen van nagyon jelentősen, amíg megfelelő tapasztalatot nem szereznek a stressznek a kezelésében. De egy idő után az ember megtanulja a stresszt kezelni. Ugye ez a küzdelmi helyzetek vagy versenyhelyzetekben adódik. Mik a tapasztalataink? Tehát a tapasztalatok egészen nagy skálát mutatnak, tehát az, hogy valaki egy stresszes helyzetben milyen tüneteket produkál. Tehát ez egy izgulásra gondolsz? Mint stressz helyzet? Mondjuk nevezzük egy ilyen Én abszolút igen. Piaci néven, igen. egy közismert néven. Tehát izgalom kezelése. Aha. Végül is. Nekem a stressz az egy kicsit olyan, nem is tudom, tehát a stressz az nem csak izgalomtól van, hanem stresszelhetsz, nem tudom, félelmektől, vagy bármilyen más dolgoktól. Az izgulás az nekem egy ilyen sporthoz köthető. Igen, de mondjuk Jó, értem. Tehát, hogy te a ketté külön szeded az izgalmat és a stresszt. A stressz az nekem a stressz az egy káros dolog. Nekem olyan, hogy bárhol hallom a stresszt, az olyan, mintha a betegségről beszélnének, amit nagyon-nagyon el kell kerülni, ugye befolyásolja az alvásodat, az egész rányomja. Az izgulás az meg olyan, hogy hát jó, hát azt le kell győzni. Tehát, hogy az meg, hát jön, akkor izgulsz, ha valahol a mérce megvan. Tehát, hogy az izgulás azt hajt. Igen, akkor szerintem mondhatjuk úgy, hogy a sok-sok izgulás, a sok-sok izgalmi helyzet az emberek életében, az kialakul egy állandósult stressz helyzet, vagy időszakos stressz helyzet kialakulhat. Szóval én így definiálnám a stresszt. Tehát akkor a sportról beszélünk, ilyen sportban, akkor a stressz helyzet egy izgalmi helyzet, a te megfogalmazásodban, én egyetértek. Tud lenni stressz is a sportban. Tehát, hogy most igaz, a szavak különbségéről beszélgetünk, szerintem, mert a civil életben a stresszes élet az lehet egy krónikus stresszes élet is a munkahelyek miatt, a munkai közösség miatt, tehát hogy ezer dolog miatt, sok dolog miatt. Viszont mi ugye a sportoldalról megközelítve, igen, hogyan kezeljük a stresszt. Tehát, hogy én megint arra tudok ebben az esetben gondolni, hogy ugye azért is fogalmaztam úgy, hogy az elején lehet izgalom. Egy pályafutás, nálam, valaki kisgyerkőc elérkezik az első megmérettetésére, az első versenyére. Persze, hogy izgul. Miért van ott az edző? Hogy átsegítse ezen a nehéz pillanaton. Mit tesz vele? Megerősíti abban, hogy jó utat járunk, jó úton járunk. Megerősíti abban, hogy a szőnyegre fellépve ugyanazt kell csak csinálni, mint az edzés körülmények között csinált, amit már gyakorolt, és amiben ügyes. Tehát én azt gondolom, hogy a pozitív megerősítés az ilyen helyzetek kezelésében, főleg a gyerekeknél, ugye szinte egy alapkövetelmény, tehát soha nem negatívan, tehát mindig pozitívan. Az üzenetek, amiket átadunk, az mindig pozitív jellegűnek kell lenni, hogy ezt az izgalmi helyzetet át tudja lépni. Én egyébként a magasabb korosztálynál én a következő tanácsot tudtam adni, hogy tehát a téthelyzet, amikor elkövetkezik, amikor fellép a szőnyegre, addig a pontig, amíg szembeáll valaki az ellenfelével, addig a pontig lehet izgalom. Amikor viszont meghajol a szőnyegen, akkor onnantól fogva a vezényszó nálunk ugye a hajime vezényszóra elindulva, onnan már a saját világa kell, hogy következzen.
A bevonulás, az egyéb dolgok, az, hogy mennyit kell várni, ott nyilván lehet az emberben egy egészséges, sőt, akár egy nagy izgalom is. A sok idő, a gondolkodás, hogy mi lesz, ha nyerek, mi lesz, ha nem nyerek, stb. Ez ugye okozhat egy ilyen izgalmi, stresszes helyzetet, de abban a pillanatban azt szerettem elérni a versenyzőinkkel, amikor belép a szőnyegre, akkor tudja, hogy mit kell csinálni. Az pedig egy tudás alap. Hát a tudás alapját az edzések sorozatával, az edzői megerősítésekkel megszerezte, és onnantól fogva én csak mindig azt kértem, hogy amit tudunk, annyit csinálunk a szőnyegen. És innentől fogva én úgy gondolom, hogy a stresszt le lehet venni a versenyzőkről, és egy tudás alapú, tehát egy taktikai és stratégiai tudás alapú küzdelmet tud produkálni a tanítvány. Abszolút. Tehát, hogy teljes mértékben egyetértek veled. A stressz helyzetet a civil életben nyilvánvalóan én azt tudom mondani, hogy elfogultság nélkül, vagy elfogultság, hogy sport. Tehát, hogy tud segíteni. Én azt tanácsolom, hogy mozgásba kell lendülni. Tehát a mozgás segít. Egy erőkifejtés, egy jó küzdelem, nyilván azt tudni kell, de bármi, csak mozogni, mert az levezeti a stresszt, segít a tünetekben. Nyilván nem vagyok ennek a doktora, se orvosa, de nálam ez beválik, nem minthogyha sokszor lenne, hála Istennek, stressz, de tudom azt, hogy egy jó edzés mit ad, és látom az embereken, aki lejön, hogy milyen változáson megy át. Én ezt maximálisan tudom tanácsolni. Amit meg előbb elmondtál egy pályafutás alatt, ugye sokan kérdezik, szerintem, és ezzel lehet, hogy sokan nem értenek egyet, vagy egyetértenek, szerintem az izgulás mindig megmarad a pályafutás végéig. Az, hogy hol és mikor jön ki, azt kell kordába tartani. Nyilván, amikor belépünk a kockába és meghajolunk, onnantól már nem lehet, nem jöhet ki. És emlékszem az egész... Ez egy önkontroll is egyben, nem? De amiről beszélgettünk, vagy önfegyelem igen, is, hogy az izgalomat tud kontrollálni. Betenni, és ez egy technika. Tehát hiába, ugye, tehát az edző nagyon sokat segít. Én szerintem a mentális, tehát a sportpszichológus szakember rengeteget segít, tehát ezek kellenek, ezek nagyon-nagyon jó dolgok, de a tapasztalás az a kettő között van, és nyilván minden sportoló, mint én is végigmegyek. Én emlékszem, amikor az első vagy másik, nem tudom, már felnőtt nagy világversenyen voltam, Európa-bajnokságon, a bemelegítő teremben, és hallottam kint a csarnokot. Én mindig úgy képzeltek már, hogy ez egy kolosseum, kint küzdnek a gladiátorok, és akkor éreztem, hogy egyre jobban izgulok. Jött az Peti, szólt, hogy még 10 meccs, még 8, visszaszámolt, és egyre jobban kezdtem izgulni, és ilyenkor jöttek a jó megszokott régi rutinok, hogy gondolj bele, milyen jó az, hogy nem ki kell menned a kolosseumba az életedet odaadni, hanem ez egy sport, és akkor tedd a dolgodat, próbáld, de nem tudtam megnyugodni. És ami abban a pillanatban megnyugtatott, ezt talán már meséltem neked, az, hogy láttam az életet, hogy ez egy véges dolog. Megszülettünk, és van egy vége. És ez a folyamat, az idő, ez megy. Én most itt vagyok ebben a helyzetben, de viszont majd 50 év múlva, amikor ott lesz a vége felé, vagy nem tudom mennyi múlva, remélem, hogy minél tovább, akkor ez a pillanat, én ezt szeretném úgy emlékezni, hogy ezt megéltem. Itt bátor voltam. Itt nem úgy mentem föl, hogy feltett kézzel, hanem azzal a tudattal, hogy én nyerni akarok. Azért jöttem ide. És ezt az egyet akarom csinálni. És ez a gondolat, ha úgy tetszik, az életnek az elmúlása, ez megnyugtatott abban a helyzetben. És össze tudtam magam szedni, és hát... Akkor azt így mondhatjuk, hogy ugye tehát az ilyen stressz helyzetek egyben, tehát attól is eldőlnek, hogy kinek milyen önbizalma és tudása van az adott helyzetben. Tehát ez lehet szó bármiről. Tehát, hogy mennyire bízol magadban, hogyha neked megvan a kellő önbizalmad, és egy önbizalomteli motivált állapotba állsz oda, akkor igazából nincs miért izgulni, nem? Vagy hogy látod? Igen, de a másik oldala meg nyilván, hogyha most az önbizalom megvan, akkor is érzed annak a súlyát, tehát hogyha jó vagy. És mondok erre egy érdekes példát, ezzel nagyon jól tudtam kezelni ezt az egész dolgot, de arra nem számítottam, hogy például az olimpián, amikor mentem a 4 kézzel jutásért a kazakkal, soha nem fordult velem elő, most ezt
most nem akarom végig gondolni, de én megmennék rá esküvőt, soha nem fordult velem elő az, hogy a szőnyegen elkezdjek izgulni. Akkor azon a meccsen igen. És megszólalt bennem egy hang, 1 perce ment a mérkőzés, hogy Dani, ez már nem játék. Ez az olimpia. 4 közéjutás. Ez az olimpia. Egy van az életedben. És itt vagy az olimpián, és hogyha ez megvan, akkor mehetsz a döntőbe jutásért. És egyszerűen ez az egész dolgot elkezdett összenyomni, és megvan a videófelvételen, hogy küzdök, egyszer csak így elkezdek kifelé totyogni a szőnyegről, és térdre esek. Tehát, hogy egy ilyen abszolút szétcsúsztam. És abban a pillanatban elkezdtem fogni a térdemet, mint a fájna, és közben meg ezt a gondolatot valaki összegyűrje és kidobja a kukába, nekem egy más technikám volt, elküldtem magamtól, hogy ez azonnal menjen, tehát hogy ez óriási gond van, tehát egy pillanatra letiltott a rendszer, hála Istennek össze tudtam magam szedni össze magadba, hogy különben megy le a szőnyeg, nincs értem, és nagyon jót küzdöttünk, tehát én nem számítottam arra, hogy ott beférkőzik, de valamiért olyan helyzet jött, hogy a tudatalattimba pedig volt mögöttem sportmúlt, ez egy érdekes dolog, tehát hogy itt a technikák nyilván számít, az önbizalom is és a tudásszint is, igen. de szerintem és azt hogy látod egyébként, hogy a judóban mennyire kell nyitottnak lenni egy személyiségnek? Tehát, hogy tehát a nyitottsága a személyiségnek mennyire kell, mondjuk, vagy nálad ez követelmény, hogy mondjuk a te tanítványaidnak, ugye, mert ugye nyilván valaki kilép egy közönség elé, és ott meg kell mutatnia a teljesítményét, akkor az okozhat egy stresszt. Te ezt hogy látod, hogy mondjuk van erre módszer, amivel mondjuk a gyerekeket erre felkészítjük? Nézd, a nyitottságot, ha úgy érted, én hiszek abba, hogy minél tágabb egy elme, minél többet lát, minél több világnézete van, a művészetek táplálja a szívet, az egy jó sportoló, aki a szőnyegen tud küzdeni. Küzdeni pedig erőből, álló képességből, de van egy motorja, az pedig a lélek. A léleknek a motorja a szív. Ha tudsz egy zenében, akár vagy egy festményben, egy tájban meglelni a szépséget. Nem akarom azt mondani, hogy elsírni magadat, hogy látod az óceánt, és azt mondod, hogy úristen, de gyönyörű, de az egy érzés. És az érzést te átéled, akkor azt az edzést is, azt a versenyt is jobban át tudod élni. Egy vers, egy tudásszint, egy barátok. Hát a barátok, a családtagok, akikért küzdesz, ha azt mondja neked valaki, hogy kijönnek szurkolni, de jó, hogy ott vannak a lelátón, és nem azt mondom, hogy jaj, miért néznek, hanem hogy itt vannak a barátaim. Nekem megadatott, hogy Belgrádban 60-70-80 ember jött el szurkolni nekem. Engem annyira éltetett. Én azt mondtam az elejétől fogva, hogy minél több meccset lássanak. Én azt akarom, hogy még egy meccset lássanak, ahogy győzök. Kijöttek, és együtt akarok velük örülni. Ha nem sikerül, együtt sírunk. Az is meg lesz. De együtt akarunk örülni. Ez élteti az embert. Az, hogy egy olyan barátod van, aki azt mondja neked, hogy hajrá, veled vagyok, győzzünk. Ezek a nyitottságok. Az, hogy szeressél szerepelni, persze, hát a sportoló az fölmegy a szőnyegre, ott színésznek kell lenned. Egy testcselt, egy kosárlabdában azt nem lehet így csinálni. Az el kell hinni, hogy én oda akarom dobni, mert akkor fogod te is elhinni. A judóban ugyanilyen a technika, a kombináció. Én mindent meg, és onnan fogok visszajönni. Szóval ez egy érdekes dolog. Szerintem nyitottnak kell lenni, de most nem akarok tényleg ilyen abszolút középről, de hogyha valaki egy nagyon nem egy nyitott személyiség, attól még lehet jó sportoló, lehet jó judós, csak szerintem könnyebb, hogyha mondjuk az ember egy kicsit több lábon tud állni. Köszönöm szépen nekem ismételten a beszélgetést, meg köszönjük a figyelmet. Megint csak szerintem egy hasznos témát említettünk. A stressz kezelését a sportban, illetve az izgulásnak a kezelését. Nyilván erről sokat lehetne beszélni. Rengeteget. Tehát rengeteg. És tudnánk is. Rengeteg, persze, rengeteg eset, rengeteg szintje van ezek a dolgoknak. Ma eddig jutottunk el. Köszönjük szépen. További szép napot. Köszönjük.